Megtámadta az Együtt PM szövetséget a Gyurcsány Ferenc szellemi hátországának tekintett Galamus csoport. Konkrétan a honlapjukon megjelent írásban Bajnaiék, illetve egyik társelnökök ideológiai elkötelezettségét kérdőjelezik meg. Szigetvári Viktor, az Együtt PM társelnöke a stúdióban. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Mégpedig annak kapcsán, hogy önről beszéltünk itt az imént, konkrétan ön volt az, vagy ön az a politikus, akit ugye a Gyurcsány párt szellemi holdudvarának számító Galamusz komoly kritikával illetett, egészen pontosan Balogh S. Éva történész, a Yale Egyetem korábbi dékánya, de aki esetleg erről lemaradt volna, mutatjuk, hogy pontosan miről is van szó, és természetesen reagálhat. Nem csoda, hogy felháborodtam, és arra a konklúzióra jutottam, hogy Szigetvári politikai analfabéta. Ilyet értelmesebb politikus nem csinál. Jól néz neki, ha Orbán Viktor egyik fontos embere pártjában nekiállna kritizálni a jobboldallal szimpatizáló politológusok egyikét, vagy ha egy demokrata politikus az Egyesült Államokban hirtelen dicshimnuszokat zengene a Tea Partiról. Orbán Viktor úgy kivágná az illetőt a pártból, míg Amerikában azt gondolnák az illetőről, hogy futóbolond, és gondolom idővel ő is a Tea Partiban találná magát. No hát a létező szocializmus idején, amikor még valóban diktatúra volt Magyarországon, hát bizony összerándult a gyomra annak, akit azzal vádoltak meg, hogy nem eléggé elkötelezett mondjuk az antifasiszta küzdelemben. Ön hogy reagált erre, mit fog most tenni? Tehát kollektív önkritikát gyakorol? Kollektív önkritikát semmiképpen, mert ez az egész ügyet egy viharnak tekintem egy pohár vízben, hiszen én sosem tagadtam, hogy Kim Lensöpellel, akihez kötődik ez az egész kérdés, tisztességes emberi viszony. Mint vele kavarodott volna vitába, vagy az ő elképzeléseit próbálta volna finomítani? Én vele semmilyen módon nem keveredtem vitába. Én azóta is kommunikáltam vele, amit Kumin Ferenc megpróbált úgy beállítani, hogy ezzel Kim, akit merek így hívni, lebukott, holott egyszerűen csak annyi történt, hogy talán azt nem nagy képesség állítanom, hogy én az elmúlt években elég sokat publikáltam a választási rendszerről, döntően kritikus véleményeket, bár azt is elmondtam, amivel egyetértettem. Én egy olyan blogbejegyzést, vagy hát tweetbejegyzést tettem, amiben kizárólag annyit mondtam, hogy a 444 egyik újságírója, vagy két újságírója írt egy szerintem a mindennapi jogalkalmazásban, tehát a mindennapi tapasztalatokban nagyon belegyökerező cikket, amelyet nekem tetszett, és erről leírtam, hogy szerintem ez bizonyos kérdésben pontosabban fogalmaz a mindennapok leírásában, mint egyébként ezt tette Kim, abban az egyébként általam 99,5%-ban elfogadott, egyetértőleg támogatott, bár nem dolgom nekem támogatnom az ő cikkeit írásában. Akkor mégsem kellőképpen támogatott, mert mondom még egyszer, a baloldali erők egyik fő ideológusa fogalmazta meg ezt a kritikát önnel kapcsolatban, és sem zavarja? Hát, őszintén szóval nekem annyi dolgom van a mindennapokban, hol egyik helyen Tóbiás József feltartó közös fórumot, hol kitelepülésen osztjuk a szórólapot a egyik választókerületben, legyen bár a Szabó Szabolcs vagy Sonfai Ágnes a összefogásunknak a jelöltje, vagy egyébként Gyurcsány Ferenccel is vettem részt az elmúlt hetekben közös rendezvényen, és én azt gondolom, hogy bármi is történt korábban, ezekben az elmúlt hetekben a kormányváltó erők tisztességesen, kizárólag a kormányváltás céljaira fókuszálva kampányolnak. De ebben úgy látszik, hogy ez a kampány társadalmi, úgy látszik, hogy ez a kampány mégsem megy át, mert nem csupán önt illetik bírálattal, vagy kritizálják ugye a baloldali erők hívei, hanem önön keresztül az Együtt PM politikáját, vagy politikai munkásságát is. Szintelen, tutyi-mutyi, tedd ide, tedd oda, és itt csak néhányat idéztem ugye a különböző jelzők közül, sőt azt mondják, hogy önök azt sem hajlandók elismerni, hogy Magyarország már nem demokrácia. Ezek azért nagyon kemény kritikák. Hát ezt egy író mondta, aki egyébként szerintem messze nem azonosítható a DK szellemi hátországával, azért én ott látok nálam meghatározott szereplőket, mint Niedermüller Pétert és másokat. Ebben az ügyben szerintem én mindig elmondtam, hogy a kormányváltás kérdése az nem rezsó kérdés, tehát nem arról szól a dolog, hogy ki milyen hőfokon tudja szídni az Orbán kormányt, mert ha csak ezen múlna a dolog, van, aki ezt igényli. Hát igen, de van, akit valaki ezt igényli, van, aki szakszerűséget, van, aki higgadt érvelő dolgot, és van, aki egyébként azt a politikát, amelyet mondjuk Mesterházy Attila miniszterelnök jelöltként megjelenít. Szakszerűség és higgadtság kérdésében hadd kérdezzem önt egy másról is, de ide kapcsolhatjuk akár a demokrácia kontra diktatúra kérdését is. Szanyi Tibor a napokban patkánynak nevezte a politikai ellenfeleit. Ez milyen stílus? Ez a szakszerűség, vagy netán a higgadtság képviselete? Vagy netán már egy jövőbe mutató politika, mondjuk az európai parlamenti politizálását vetíti előre Szanyi Tibornak. Hát ön ezzel egyetért például? Hát Szanyi Tibor nem tudom milyen kontextusban mondta ezt, de az egészen biztos, hogy más szavakkal írja el azt. Szekeres Imre lakossági fórumán nevezte így Szekeres Imre politikai kihívóit vagy ellenfeleit. Ha engedné, hogy elmondjam, akkor viszont tudnék válaszolni. Nem tudta, hogy miről van szó, ezt próbáltam zárójelben pontosítani, parancsoljon. Csak azt akarom mondani, hogy szerintem Szanyi Tibor az méltó és tőle
megszokott módon fogalmaz. Szerintem vannak választók, akik ezt igénylik, hiszen egyébként vannak a Fideszben is keményen, akár fésületlenül fogalmazó politikusok.